épület szenteléssel egybekötött projektzáró ünnepséget tartott a Szent Lukács görögkatolikus szeretetszolgálat Szakolyban október 21-én. Az elmúlt években a magyar kormány és az Európai Unió támogatásával ebben a projektben több mint 30 településen, 46 helyszínen építettek 10 nagy logisztikai és 36 regionális központot a rászorulók megsegítésére, melyet 9 karitatív, többnyire egyházi szervezettel együttműködve valósítottak meg. A görögkatolikus metropólia Szakoly mellett Sajószentpéteren új épülettel és Debrecenben egy meglévő épület felújításával vett részt a projektben. Ez a raktár helyiség, minthogyha az Úr Jézus meghosszabbított keze lenne. Az egyházon keresztül el akar érni olyan embereket, akik bajban vannak, akik rászorultak. Nem azért segítünk, hogy a javak kiegyenlítődjenek és mindenkinek egyformán ugyanannyi jusson, hanem azért segítünk, mert ez bízta ránk az Isten, hogy az ő szeretetét adjuk tovább. Hogy érezzék meg az emberek az egyház szolgálaton keresztül, hogy szeret az Isten. Amikor az egyház karitatív szolgálatot végez, akkor nem szociális problémákat akar megoldani, hanem az Isten szeretetét közvetíti. És oly módon kell, hogy segítsen, hogy megérezzék az Isten szeretetét. Tehát nem elegendő a fölmért szükségletet kielégíteni, hogy aki éhezik, annak valamilyen ételcsomagot juttassunk el, akinek nincsen ruhája, gondoskodjunk róla, hogy legyen valamilyen ruházata. Ezek mind-mind eszközök abban, hogy megérezzék az Isten szeretetét, megéljék azt, hogy az Isten szeret. Így ez a raktár, amely egy kicsit az irgalmas szamaritánus történetének a tovább folytatásává válik, nem csak egy embernek fog segíteni, hanem nagyon-nagyon soknak, sok száznak, sok ezernek. Ahogy eddig is próbáltuk ezt tenni, de egy nagy lehetőség, hogy egy ilyen nagy technikai eszközzel megsegítve az egyházunk kinyújtott, továbbnyújtott karja legyen. Hasonló gondolatokra gondoltam, de kalkuttai Szent Teréz anyától idézve. Ő így fogalmazott. Nem vagyok biztos abban, milyen lesz a mennyben, de egyet biztosan tudok. Ha meghalunk, és eljön az idő, hogy az Úr ítéljen fölöttünk, nem azt kérdezi majd, mennyi jót tettünk életünkben, hanem mennyi szeretettel tettük. Kedves testvérek, úgy gondolom, hogy a Szent Lukács szeretett szolgálat nem csak eredményeket mutathat fel, hanem az ő munkáját, az ő tevékenységét szeretettel végezte és szeretettel végzi, és hitünk szerint ez nagyon kedves az Úristen színe előtt. Nagyon örülök annak, hogy államtitkár úr is itt van, hiszen vele is egy szeretetteljes kapcsolatunk, együttműködésünk van, és ugyanez elmondható a támogatóinkról is, akik segítik a munkánkat, hogy nem csak tettekben nyilvánul meg, hanem abban a szeretetben is, amely a tetteket kísérik. Köszönöm szépen mindazoknak, akik ebben a 2000 éves, mert mondjuk ki, karitatív munka, 2000 éves tevékenységben részt vesznek. És ezt nem lehet elvitatni az egyházainktól. Amikor magyar kormány ilyen szövetséget köt az egyházakkal, és nem csak templomok felújítására, nem csak szociális intézmények, iskolák felújítására, hanem kimondottan a karitatív feladatra is, akkor ezt ezért tesszük. Mert ennél jobban, ahogy Érsek atya is elmondta, lélekkel is, szeretettel is megtöltve ezt a munkát, senki más nem tudja elvégezni. Mert ez hosszú távon nem lehet. Ezt mindenki tudja, hogy mekkora energia kell ahhoz, hogy másokon segítsünk, elesetteken, betegeken segítsünk, mint hogy a lélek is ott van. Enélkül kiégnek az emberek. És én ezt köszönöm szépen mindenkinek, aki ebben részt vesz. Köszönöm szépen azt a lelki erőt is, amellyel a rászorulókon mindig is segítettek, és segíteni is fognak. És tulajdonképpen ez ennek a közös összefogásnak a nagyobb része. Mert az a 4,5 milliárd forint, amiben megépítettük ezt a sok-sok csarnokot, illetve segítő helyet, ez is fontos és lehetőség. De hogy utána ebből mi lesz, hogy folytatódik, az azokon az embereken múlik, akik itt dolgoznak. 2011. szeptember 1-től vagyunk fenntartói
a régi nevén ápoló gondozó otthonnak, ahol 150 enyhe és középsúlyos testi és értelmi fogyatékos embertársunkról gondoskodunk. Az intézmény kedvezőtlen infrastruktúrájú ingatlanjainak felújítására nem tudtunk pénzt szerezni, ezért nagy bátorsággal 2014-15-ben pályáztunk az úgynevezett kitagolási programban való részvételre. E program keretein belül 11 új lakást építettünk, 4 lakást vásároltunk és felújítottuk, és átköltözés előtt egy nagyszámú mentorcsapat segítségével az ellátottainkat önálló életre tanítottuk meg. Ez azt jelentette, hogy képeztük arra, hogyan kell a gáztűzhelyet használni, hogyan kell a pénzt kezelni, de akár hogyan kell tömegközlekedési eszközt is igénybe venni. Emellett az ápoló-gondozó munkakörű és szemléletű munkatársainkat pedig a segítő-támogató szemléletre képeztük át. Az intézmény a támogatott lakhatás és az ahhoz kapcsolódó szolgáltatások mellett támogató szolgáltatást is végez, valamint megszervezi a fejlesztő foglalkoztatást is az ellátottainknak. A kitagolásra kapott forrásból a 6 kitagolásban részt vett intézmény közül egyedüliként sikerült péküzemet, pékséget és száraz tészta üzemet is megvalósítani. Tehát saját kenyeret, saját pékárut esznek az ellátottaink hétfőtől péntekig, csak hétvégére hívunk segítséget, valamint ugye a száraz tésztát nem kell vásárolnunk. A lakó épülethez, itt ugye falun vagyunk településen, nagy telkek tartoznak, ezeket a telkeket a mezőgazdasági foglalkoztatáson belül megműveljük, tehát saját zöldségeink vannak és saját gyümölcsöt termesztünk, azok fogyasszák, akik éppen egyébként benne részt is vesznek az ellátottaink. Az idősek otthon a szolgáltatást abban a régi épületben kívánjuk megvalósítani, ahonnan korábban kiköltöztettük a 130 fogyatékos ellátottunkat. A tervezés követően a beruházást megkezdtük, várhatóan jövő ősztől fogadja az ellátottainkat ez az otthonunk. Az ünnepségre meghívott vendégek meglátogatták az egyik 5 éve működő, fogyatékos felnőttek részére épített, támogatott lakhatást biztosító lakóegységet is, valamint azt a folyamatban lévő beruházást is, mely során az egykori központi lakóépületből idős otthont alakítanak ki. A bejárás alkalom volt arra, hogy Ungvári Sándor igazgató mikrofonunk előtt a szeretetszolgálat egyházi hozzáadott értékeiről is szóljon. Az fontos számunkra, hogy ahol intézményeink vannak, ott akár az intézményen belül több tevékenység folyjon, és akkor ez egy nagy bázisok alakulnak ki, egymást ezek a tevékenységek csak erősítik. És ugye van egy 5. tevékenység, amit szükséges beszélni, hiszen egyházi intézményről vagyunk, az pedig a lelki tevékenység, ugye a főpásztor minden egyes intézményhez, lakásotthonhoz papokat disponált, az ő feladatuk az, hogy a lelki életet pesdítsék, felvalósítsák meg az intézményekben, de emellett szoktunk a dolgozóinknak is különböző lelki programokat szervezni, hát ez a 5. lábunk, az a lelki tevékenység, lelki élet.